Sziasztok! Ez egy újabb adás, melyben tech videót fogunk csinálni. Ja, tech videó, ja. Igen, tech videó lesz. Méghozzá egy gameregéről, nagy jó? Igen, nem gamernek számít, de tegyük fel, hogy gameregér, mert gamer gombok vannak rajta. És Bluetooth-os és Silvercrest márkájú, kb. Olyan 4000 forint árértékben található ez a dolog. Akkor nézzük is meg a terméket. Na, mint látjátok ezen az egéren, maradj ott az egéren, igen, ügyes vagy. Hát megtalálhatók a mondhatólag gamernek nevezhető gombok. Itt az oldalon a két gomb, és az érzékenységbeállításra való gomb. Elég érzékeny mondhatólag, és bluetoothos, ami nekem úgy gondolom egy nagy szó. Na, folytatjuk is. Sajnos a hibákkal fogom kezdeni. Nekem milyen hibákat találtam rajta a elmúlt 3 hétben, amikor használom. Például, annyira ez a Bluetooth érzékenysége nem túl nagy. Hát mondjuk ebben az árkategóriában nem is vártam már a 4000-es árkategória. Hát mondjuk annyit mondok, hogy például oké, hogy nekem most raktam át az asztalomat, és a gépem az asztalom alá került, és most már nem olyan 100%-os érzékenységgel megy az egér, mint ahogy szokott elég menni, igen. És ez egy egyre. Úgy értem, hogy ez nagyon gyakran érzékelem, hogy nem mozog az egér, és rángatni kell, kattintgatni kell, amíg normálisan megtalálja a Bluetooth-ot. Hát, ami még hibát találtam benne, hogy nem annyira érezhető benne a kattintás. Ez például néha a játékokban, hogy kattintod, észre sem veszed. Például Call of Duty, Counter-Strike Global Offensive, az a Shago. Van nem annyira érzékelhető, hogy kattintasz. Ez hiba benne. Szerintem ez a tech videó ennyi is lenne. Sziasztok!